Fújt ki a szádból az összes levegőt. Így. Úgy, és úgy. Na, milyen hang? Halló! Na, jó? Ezt kell nézem. Kezd elmenni szerintem. Nem, most én. Ja. Már bátorulok szájból kell. Én vagyok az apád. Hú, ez tök jó. Hát ez nagyon elvált. Na, megint elment. Veszed a számba és veszed nagy levegőt. Szívod. Hello. Mi az? Szívod cicaj. Cirosztica haj, hová lett a haj? Szívjad, szádon keresztül. Cirosztica haj, hová lett a vaj? Ott látom a bajuszi. Most szívjad. Szívjad a száddal. Összeragadt. Figyelj. Kicsit nyom meg, amikor beveszi a szájába, és akkor Figyelj. Ne vedd a szádba. fújj ki a levegőt. Most szívjad. Ne. Jó? Nem tudom én. Töltsd, gyere. Rugi. Gyere, Benedek, gyere. Segít, apa. Gyere. Na, akkor Berci, te. Jó. Biztos nem akarod? Mert nincs már több. Benedek, nincs rá. Berci, nézd. Még egy kicsi maradjon, majd a Mátének a végén. Az utolsó, gyere. Nem akarod? Ja. Na. Kicsit hagy nekem. Nem hagyok. Akkor hogy? Fújjad ki, És így veszem a... és utána beveszed a számba. Nézd. Aha, szívod. Nézd, Berci, nézd, ne a szádba, hanem Na, teljesen ne le. szórakozzál már, fújj ki, vedd be. Jó volt. Próbáld meg, hát ha Lehet, hogy nekem. nincs már benne. De nekem volt az én... Várjál, Volt az várjál, elején. átgondolom. Mit mondjak? Nincs ötletem. Várjál, Idézzél valamiből, valami kedvenc jelenetedből. Vagy amit nem tudom, mit szoktál mondani a kocsiban, ilyen hülyeségeket. Vagy mondj valamit várjál, angolul. ezt nem vett fel a másik kettő elég, ezt nem vett fel. Biztos? Na miért? Akkor az utolsó az enyém. Nem, ennyi van. Neked is 3 volt, meg a Mátének is 3. Igen, egy volt. Bibike, majd egyszer veszek rendesen, mert tudom, hogy hol lehet ilyet venni, és akkor kettőtöknek lesz. Nagyon. Nem most, majd valamilyen alkalomra. Hát nem fogunk erre rászokni. Majd apa szülinapjára veszünk héliumos lufit. Mondjatok már valamit. Valami verset, Petőfi Sándor. Katyában táncol. Anyám tyúkja. Milyen verset? Semmilyen. Énekelni, dalt. Azt nem tudom. I am too sexy for my love. Na. Címos cicát te is tudod. Ne. Nagyon bizakó vagy. Hey, mondjál valami jelenetből, nem tudom, a Star Warsból. Mondd azt, hogy már vártalak ifjú Skywalker, az miért nem jó? Ja, már azt mondtad? Akkor nem ezeket a Jediket keresed. Figyelj, várjál. Hallott, nem ezeket a droidokat keresik.